Deák Balázs azok közé a kutatók közé tartozik, akik a legtöbbet tudják a kurgánok évezredek során a történelem homályába veszett világáról. Botanikusként a kunhalmok növényvilágának is sok időt és figyelmet szentel. A munkában, amit nagyon szeretek, az, hogy terepen tudunk lenni. Világéletemben olyan ember voltam, hogy nagyon szeretem a kutatás részét, nagyon szeretem a modellezős részeket, de igazából minden biológusnak a legfontosabb része a munkájának az, amikor kint lehet terepen. Ez a csípőhalom, a Hortobágyi Nemzeti Parkban, ahol nagyon szép szikes és löszgyepek vesztek minket körül. Nagyon fontos, hogy megismerjük a gyepes környezetben található halmoknak az élővilágát. Ebben a tájban a halmok elsősorban azért fontosak, mert nagyon-nagyon sok faj koncentrálódik rajtuk, pont azért, mert nagyon változatos élőhelyi körülmények vannak, úgymond ide sereglenek a fajok. Egy halom mindig sokkal fajgazdagabb, mint a körülötte lévő gyepterület. Nagyon sok esetben a halmok azok, amik úgymond élőhely szigetként viselkednek, és a gyepeknek, a száraz gyepeknek az utolsó maradékait meg tudják őrizni az agrártájakban. Fehérüröm 15%, meg egy achilleából 3%, kárex 0,3%, ebbnyelvű fűből 1%, tariós búzafű az meg 54%. A halomnak a tetejét és a négy oldalát szoktuk megnézni, mindig a halom lejtőjének a középpontjába tesszük bele ezeket a kis mérőnégyzeteket, és mindegyik oldalon 2 ilyen négyzetet szoktunk fölmérni. Ennek az a lényege, hogy ha csak egyet mérünk, az lehet, hogy véletlen mintázatokat eredményez, viszont ha már 2-t is fölmérünk és hasonlóak, akkor kicsi a valószínűség annak, hogy egy véletlen mintázatot láttunk a halmokon, így jól tudjuk reprezentálni azt, hogy milyen fajok találhatóak, és hány egyed van, mekkora területet borítanak. A gyerekkorom óta nagyon szerettem mindig természetben lenni, túrázni. Az ember előbb-utóbb látja, hogy nagyon szép a természet, viszont nagyon sok helyen úgymond kárt teszünk benne, elpusztul, átalakítjuk. És akkor utána jön az a felismerés, hogy valamit tenni kéne azért, hogy ezek megmaradjanak. És ezért volt az, hogy egyetem után a Hortobágyi Nemzeti Parkban kezdtem el dolgozni, itt 6 évig dolgoztam. Hortobágy nekem igazából a természet, egy nagy A betűvel és nagy T betűvel, hiszen Európában nem sok olyan hely van, ahol azt érezhetjük, hogy egy olyan helyen vagyunk, ami akár több ezer év és pont ugyanúgy nézett ki. Tehát igazából egy pici időutazás is eljönne Hortobágyra. Annak idején ez több 100 napos munka lehetett egy ilyen halmot megépíteni, ezzel is demonstrálták azt, hogy aki elhunyt, az egy nagyon fontos személyiség volt, hogy ennyi ember megmozdult a halálának a hírére, és egy tájban mint látjuk, 5000 évig jelenlévő emléket állítottak. Sok esetben sztyeppi növényfajokat is tettek az elhunytak mellé, ezzel is mutatva azt, hogy itt igazából tényleg sztyeppi emberekről van szó, akik építették a halmokat. Egyébként akik építették, az a Jamnaja kultúra és a gödörsíros kultúrák népének hívják őket. A halmon még mindig megvan az 5000 éves bronzkori gyep, ami az építésekor jött létre, és mint egy kis zárványként megőrzi azokat a fajokat, amik a több ezer éves tájra voltak jellemzőek annak idején, mielőtt még esetleg szántóföldi művelésbe vontuk őket, vagy városokat építettünk rájuk. Igazából a halmok úgy működnek, mintha pici hegyek lennének így az alföldi tájban. Egyrészt tájképileg kiemelkednek a tájból, ezért nagyon fontosak számunkra. Másrészt ezek a kis térszintbeli különbségek, nagy növényzetbeli különbségeket okozhatnak. Mértünk mikroklímát halmokon, és az északi oldal és a déli oldal mikroklímájában olyan nagy különbségek vannak, mint hogyha mondjuk a Zemplén-hegység lábát a Zemplén-hegység tetejével hasonlítanánk össze, tehát egy átlagos tavaszi napon akár 14 Celsius fokos különbség is lehet az északi és a déli oldal között, ami azért egy hatalmas különbség, és ez a növényekben is megmutatkozik. Igazából ezeket mint egy ilyen magterületként használhatjuk ezeket a halmokat, és benépesíthetik a fajok a halmokról az újonnan létrehozott gyepeket. Sajnos ezek nagyon érzékeny ökoszisztémák, tehát hogy egyszer beszántjuk őket, akkor maguktól már nagyon ritkán állnak helyre. Tehát nagyon fontos az, hogy közösen Magyarországon és igazából az egész világon megvédjük a halmokat. A halmok egészét, mint struktúrát, mint ember által épített tájelemeket, és mind kicsi élőhelyszigeteket a tájban, hiszen mindannyiunk öröksége, tehát nagyon fontos, hogy közösen tegyünk azért, hogy fönnmaradjanak.